és ha megmenthetők a Felső-Tisza-menti holtágak, morotvák. Jó esetben részévé válhatnának egy nagyszabású elképzelésnek, amely elé persze roppant akadályok, ütköző érdekek és szándékok tornyosulnak. Európa több országában terveznek olyan zöld folyosókat, ahol az összehangolt táj- és természetvédelem óvná meg azt, ami még megmaradt, illetve próbálná meg helyreállítani az elrontottakat. Önök vállalkozók hogyan tudnak belekapcsolódni a Tisza-Mente programba? Elsődlegesen a szálláshelyek kiépítésével és az eddigi tapasztalataink azt mutatják, hogy Tisza vonulata egy rendkívül nagyértékű valamit Magyarországon, aminek még nincs meg a kellő infrastruktúrája. Ennek a legelején tartunk most véleményem szerint. Mi, mint vállalkozók nem akarunk beleavatkozni olyan dolgokba, ami az ökológusnak a dolga, hanem ezeket összehangolni és szervezni szeretnénk, és amennyire anyagi és egyéb lehetőségeink megengedik, segíteni őket.